Varázslatos Mikulás. Anna, Bence és Zsuzsa, a három jó barát, egy kisvárosban laknak. Hamarosan itt a Mikulás. Mit szeretnétek kapni a Mikulástól? Azt szeretnénk, ha minden gyereknek hozna ajándékot. Azért a tiszta cipőket kirakjuk az ablakba. Egy hideg decemberi reggel indult el a Mikulás, a varázslatos északi sarki házából, hogy meglátogassa a várost és megörvendeztesse a gyerekeket. Az egész városban viszik a gyerekeknek az ajándékokat. Már útban van a Mikulás, hozzánk is. Nézzétek! Itt van nálunk a Mikulás. Gyorsan elment, mert még sok gyerekhez el kell vinni az ajándékokat. A Mikulás szárnyát a rénszarvasok húzták, miközben a hó lepte be a várost. A kis ablakokból kíváncsi szemek leselkedtek, és a gyerekek alig várták, hogy megláthassák a piros ruhás varázslatos alakot. A város, ahol Anna, Bence és Zsuzsa élnek, egész éjjel csillogott a fényekben, és a gyerekek boldogan aludtak el az ágyaikban, tudva, hogy a Mikulás gondoskodott róluk. A Mikulás még számos házat felkeresett a városon kívül, ahol csillogó szemű, boldog gyerekek várták. Mindegyik helyen hagyott egy kis ajándékot. Ahogy a Mikulás szárnya újra a magasba emelkedett, a város és az azt körülvevő vidék tele volt az ünnepi örömmel és szeretettel. Anna, Zsuzsa és Bence még sokáig beszélgettek a Mikulásról, majd boldogan hajtották álomra fejüket.